Sírva búcsúztak egymástól a Harry Potter film sztárjai a forgatás legutolsó napján. Hát igen, az egykori kisiskolás varázsló tanoncok felnőttek. A 10 évig tartó sikert azonban nem volt könnyű feldolgozniuk, olyannyira, hogy a Harry Pottert alakító Daniel Radcliffe nemrég országvilág előtt bevállalta, hogy sokáig alkohol problémákkal küzdött. Ne feledje, a pálca választja a varázslót. A Harry Pottert, Ront és Hermionét megformáló színészeket pedig a producerek választották ki közel 10 évvel ezelőtt. A 10 éves minden rekordot megdöntő siker után jövő hét végén világszerte bemutatják a Harry Potter és a Halál Ereklyéi 2 című utolsó Harry Potter filmet. Harry, Ron és Hermione az utolsó részben nem kerülheti el a végső összecsapást. A 3 jó barát visszatér a Roxforti varázslóiskolába, hogy felkutassa és elpusztítsa az utolsó Horcruxot, és ezzel leszámoljon a sötét erőkkel. Voldemort azonban egyre erősebb és gonoszabb. A tét tehát hatalmas. Megkezdődik Roxford ostroma, és már soha többé semmi nem lesz ugyanolyan, mint azelőtt. Destroy him, once and for all. Az utolsó rész forgatását a stáb már rég befejezte. Itt az ideje elbúcsúzni. Mint ezen az exkluzív felvételen is látszik, a szereplők meghatódva búcsúztak egymástól az utolsó forgatási napon. Minden percet élveztem, és ezt nektek köszönhetem. 10 évvel ezelőtt a főszereplők csupán ismeretlen angol gyerekek voltak, akik csak kapkodták a fejüket az első film díszbemutatóján. Mit vársz a legjobban ma este? Hogy találkozhassak a híres színészekkel. Ma már tőlük kérnek autogramot a gyerekek. A Harry Potter filmek világhírűvé és nagyon gazdaggá tették őket. 2009-ben Daniel Radcliffe és Emma Watson lett a 2 legjobban kereső fiatal hollywoodi színész. Ám a hirtelen jött sikert nem volt könnyű feldolgozni. Radcliffe a rajongók legnagyobb megdöbbenésére a napokban bevallotta, hogy az utolsó 2 rész forgatása alatt meggyűlt a baja az alkohollal. Az elmúlt hónapokban azonban megpróbált leszokni. Emma Watson pedig néhány nappal az utolsó rész forgatása után rövidre vágatta a haját, ezzel is jelezve, hogy egy korszak számára véget ért. A 6. rész forgatása alatt az aktív bejuthatott ide, ebbe a stúdióba, ahol a filmeket forgatták, és exkluzív interjút készíthettünk a főszereplőkkel, akik elárulták, hogy ha éppen nem dolgoznak, igyekeznek a hétköznapi fiatalok életét élni. Legszívesebben krikettet nézek, olvasok, megnézek pár jó filmet, vagy meglátogatom a barátaimat. Vagy alszom, egyszerűen csak alszom, ha van rá időm. A forgatás befejezése óta az összes szereplő járja a saját útját. Daniel Broadway darabokban játszik, Emma Watson beiratkozott egy egyetemre, Grint pedig független filmekben játszik. A Harry Potter filmbéli karaktereiket azonban nem tudják és nem is akarják lemosni magukról. Az utolsó forgatási napon nem tagadták, hiányozni fog nekik a közös munka. Minden hiányozni fog, az emberek, a helyszínek és az, hogy én vagyok Ron. A Harry Potter filmek eddig 6,4 milliárd amerikai dollár bevételt hoztak. A színészek ugyan már búcsút vettek egymástól, ránk viszont még vár a végső, minden eddiginél izgalmasabb kaland.